Sziasztok! Ma folytatom az Age of Empires 2 Definitive Edition kampány végigjátszásomat, és ugye megvolt az Edward Longshanks küldetés, vagy kampány, és jöhet ugye a nyugati kampányokból ugye az utolsó, a Grand Dukes, ahol ugye a burgundiaiakkal fogunk játszani. És első küldetés. Tomorrow, when Joan of Arc burns at the stake, I want you to watch carefully. Not the young woman in the flames, but the men who sentenced her to burn. The English will carry out the sentence, but when nothing but her ashes remains, it is the Grand Duke of the West, our Duke of Burgundy, that will have seized a triumph. For you see, this spectacle is not really about the Maid of Orleans. Her death is only as important as the benefit that it brings us. What burns on that pyre is not Joan the person, but La Pucelle, the symbol of the French resistance. You are young, my son. You have never seen our duchy as anything but a powerful state. But we were not always so mighty. In the greater tale of history, Burgundy is but a newborn power, carved from the lands of the kingdoms and empires that surround us. Our ascent began with John the Fearless, the father of our current duke. Up until then, the Dukes of Burgundy and the Armagnac faction had been equal rivals, fighting for influence at the court of the Mad King of France. Louis, the leader of the Armagnac faction, had been using the funds of the French crown for years to stifle John in any way possible. He also boasted of having bedded John's wife. Tiring of these insults, and Louis's abuse of royal influence, John decided to end their rivalry for good. Just 3 years into his reign, he sent 15 men to stab the Armagnac Duke to death on the streets of Paris in broad daylight. It was a true show of force. In one bloody act, John established himself as the most powerful duke in France. The Armagnac faction, now leaderless, began preparing for a long war. To keep the Burgundians occupied, they supported a revolt in the city of Liège, which was ruled by John's brother-in-law, the Duke of Bavaria. John the Fearless would not let such unrest spoil his plans for the Grand Duchy. And so he marched his armies north, to a small village outside Liège called Auteuil. Oké. Szóval fogalmam nincs, hogy kikkel fogunk harcolni, de azt hiszem az Armagnacokkal. Azt hiszem. El kell foglalni ugye Liège városát, úgyhogy lerombolok ugye 2 kastélyt a 3-ból, oké? Várjunk, nem tudok imperiális korba venni, de ugye a populáció limit a 150. Rendben. Armagnacs are inciting the local population to take up arms and rebel. John, let us put an end to this insubordination. Igen, ugye az Armagnacs, ők ugye lázadást szítanak ellenünk. Le kell verni a lázadást, oké. Egyelőre ennyi a küldetés. Bonjour, Ibati. Hozott. Oké, a legjobb az egészben, hogy most már ugye egy olyan néppel játszunk, ami ugye nemrég került be a játékba. Itt van ugye John the Fearless. Bonjour, Ra. Ellenségünk ugye frankok, ja. Frankok ellen kell harcolni.
Vosotros. Fra, i chasse. Immediat i chasse. Si, i chasse. I compră, i chasse. Si, i chasse. Bakker, ez a vaddisznó, annak mi baja? Immédiatement, i chasse. Si, i chasse. I bouge du bois. Oké, ugye másodlagos küldetés, hogy fosszak ki izéket, piacokat, meg hasonló dolgot. Ra. Immédiatement. Vosotros, i chasse. Ivanci. Vosotros, Travis. Harm, Itachi. Harm. Vosotros. Ivanci. Piacokat, meg ugye ilyen kereskedő épületeket kell kifosztani. Buongiorno. Vosotros. Si, i Vosotros. Every coin that we take is one less coin that our enemies can spend. There are many to be found in this market. Vosotros, Travis. Igen, ugye minél többet szerzek meg én, annál kevesebbet használ az ellenség. Logikus. Lumber and stone was stored in this trade Vosotros. workshop. We will make good use of these Vosotros, resources. i bati, i chasse. Vosotros, Travis. Itachi. Fra. I bati, si, i chasse. Buongiorno. Si, compră. Vosotros. Ivanci. Buongiorno. I chasse. Ra. Buongiorno. Imin. Vosotros, si, Travis. Ja, igen, ezeket is le kell romboljam, ugye a szélmalmokat. buongiorno. Immediatement. Vosotros. Fra, i vai. Si. Vosotros. Chasse. Si, immediatement. Ra. Iva. Immédiatement. Vosotros. Chasse. Buongiorno. Ra. Chasse. Travis. Ivanci. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. I bati. Vosotros. Imin. Travis. Oké, kéne még ugye kő, hogy képezzek izét. A Custoliert, ugye? Itachi. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Vosotros, Travis. Ivanci. Itachi. Travis. Vosotros. Buongiorno. Ibati. Imin. Travis. Ivanci. Kéne ugye istálóként még képezzek néhány lovas egységet, plusz... The grain that the Fejlesztés. villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Compră. It is Buongiorno. past time to take back what I is mine. chasse. Charge, my knights, charge! What are you waiting for, John the Fearless? Join me! Vosotros. Ez a csávó se százas. Travis. Vosotros. Itachi. Várjunk, én tudok... Ja igen, a burgundiaiak... Tényleg, amúgy nem is mondtam, hogy milyen frakció, ugye. Ez egy lovas civilizáció, ugye a burgundiai. A legjobb az egészben ugye, hogy a gazdasági technológiáik 40%-kal kevesebb élelembe kerülnek, az istáló technológia 50%-kal kevesebb nyersanyagba kerül, és tudnak kavaliert ugye már kastélykorban. A lőfegyveres egységeik ugye 25%-kal nagyobb támaderővel rendelkeznek. Van ugye két ilyen speciális egységük, ugye a Custolier, ami egy ilyen lovas egység, de az első támadása ugye úgymond egy ilyen rohamozó támadás, ami jóval nagyobbat sebez, mint az átlagos támadása. És ugye néhány másodperc alatt újra töltődik ugye az a támadás. Meg a másik egység ugye a Flemish milícia, amit ugye
ki kell fejleszteni a technológiát, ugye a Flemish Revolution, és akkor ugye minden villagerből Flemish milícia lesz, utána pedig lehet képezni őket, ha minden igaz, valahogy így működik. Ez ugye az egyik ilyen Flemish Revolution, ugye az egyik technológiájuk, azon kívül van még ugye a burgundiai Vineyard, ami ugye a farmerek ugye lassan aranyat is termelnek, és a csapatbónusz ugye az gyorsabb, a relikek ugye gyorsabban adnak aranyat és élelmet is adnak valójában. Szóval nem gyorsabban, hanem aranyat és élelmet is adnak. Ugye nagyon erős lovas civilizáció. Az íjászaink azok gyengék, de a lovasaink azok rendkívül jók. Ugye a paladinok is, meg ugye a Custolier. Szóval leginkább lovassal fogok játszani ugye ebben a kampányban. Ó, mi a fele? A frankoknak van orgona ágyú. Na jó, az azért durva. The grain that the villagers had stored in his mills will now feed the Burgundian army. Immédiatement. Ibati, Imin. Oké, megvan ugye a Cavalier. Si. Ibati. Ibati. Jó, mert ugye kastélykorban a Cavalier az nagy előnyt jelent, ugye? Vosotros. Bonjour. Ivai. Bonjour. Ibati. Vosotros. Bonjour. Ivai. I compru. Ive. Si, mastru. Si. Immédiatement. Ibati. Vosotros. Itachi. Imin. Si. Bonjour. Immédiatement. Chasse. Vosotros. I compru. Si, Ive. Sire, I your compru. Si, nefarious mastru. enemies in Paris have renewed the charges against you for freeing Si, France from mastru. this Ive, insane compru. tyrant. Harmless bastards. They seem not to take me Si. seriously. I will show them. No more mercy to our enemies. Spare no one. Itachi. Oké, hogy elnézem, ugye jön egy támadás. Hiányoznak a izék, a technológiák, az a baj. Service. Az ellenségnek van ugye orgona ágyúja. Vosotros. Si, mastru. Service. Ive. Si. I compru. Oké, ugye nagyon ki kéne fejleszteni a páncél technológiákat. Si. Ra. Si. Ibati. Si, immédiatement. Ibati. Service. Every coin that we take is one less coin that our enemies can spend. Vosotros. There are Ishas. many to be found in this market.
Kéne még néhány istáló. Si. Hozat Travis. Event. Oké, ugye... Ha jól látom, itt már nincs mit lerombolni. Irány... The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Itt van még egy ilyen kereskedőépület. Hitachi. Oké, szükségem lenne néhány petárdra, hogy betörjem a izét, a kaput, meg leromboljam a Si. kastélykat, vagy épületeket ugye gyorsabban. Stone was stored in this trade workshop. We will make good use of these resources. Travis. Si Mastru. Várjunk, ha rombolok le házat, akkor mi lesz? Mondjuk nem hiszem, hogy a házak adnának valamit. Si. Hozat I compru. Si Mastru. Nem ad semmit. Bonjour. I bati. Si, i bati. Va. Várjunk, mennyi a populáció limit? 150, oké. Vosotros. I bati. I bati. Kell ugye még néhány ház. Ja, várjunk, aztán valamit... Igen, amúgy a gazdasági technológiák ugye 40%-kal kevesebb élelembe kerülnek, és egy korral előbb tudod őket kifejleszteni. Szóval ugye minden nép ugye csak feudális korban tud például izét fejleszteni. Hogy ugye a favágás ugye 10%-kal gyorsabb legyen, meg ugye hasonlók. Azt hiszem, hogy valahogy úgy van. A lényeg az ugye, hogy a burgundiek ugye egy korral előbb tudják kifejleszteni a gazdasági technológiáikat, és ugye 40%-kal olcsóbb. Szóval én ugye kastélykorban ki tudom fejleszteni az olyan gazdasági technológiát, amit ugye csak izében lehetne. Imperiális korban. Bonjour. Si. Vosotros. I bati. Chasse. Bonjour. I bati. Vosotros. I bati. I bouge du bois. I bati. I bati. Valahogy ugye így működik a dolog. Ami elég jó, mert ugye komoly boostot ad a burgundiaiaknak. Oh! How wrong they are. Destroy the depots, so the Liège rebels can no longer make use of their cannons. Itt gyártják a izét, a lőfegyveres egységeket. Somehow managed to break into my camp. Come to my aid as quickly as possible, John. Ha ezeket lerombolom, ugye a gunpowder storage, akkor, vagy store, akkor ugye nem tudnak lőfegyveres egységeket képezni többet. Ha minden igaz. Si. Ishas. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Every coin that we take is one less coin that our enemies can spend. There are many to be found in this market. Bonjour. I bati. Oké, a szövetségesemnek még mindig kell segítség. Fenébe mennyi izépikás. We have destroyed one of the rebels' gunpowder stores, sire. Si, immédiatement y compreux. Oké, kéne még néhány istáló, csak annyi az egész, hogy nem is olyan rég ugye rengeteg fám volt, most pedig már nincsen.
Most pedig ugye kevés a fám. Ide is le kéne menni. Buongiorno. I bati. Sì. I bati. I bouche du beau. Oké, itt van még ugye... Oké, itt van arany. Bár kéne építeni egy kastélyt is oda. Az a biztos. És ugye képzek egy csomó lovagot. Vagy kavaliert. Overcome the walls of Liege, we will need siege weapons. It would be wise to start constructing some, John. Igen, ugye kell ostrom fegyver, de maradok a izénél, maradok a petárdnál. That the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Every coin that we take is one less coin that our enemies can spend. There are many to be found in this market. Lumber and stone was stored in this trade workshop. We will make good use of these resources. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Lumber and stone was stored in this trade workshop. We will make good use of these resources. Sì, i bati. Oké, feladták ugye a izék, a villagers. We will make good use of these resources. Both gunpowder depots are in ruins, sire. Without their cannons, the rebels will be an easier target. Usorus, Ra, Ibati. Oké, ugye úgy kell legyőznöm az ellenséget, hogy kevesebb, mint 15 villager legyen. 15 vagy annál kevesebb. Oké, be kéne vetni a izét, a petards. Autavis, i compru.
Zod, Simas Rut. Sì, già compru. Zod, Ive, Simas Rut, I compru. Ive, Simas Rut. Sì, Ive, compru. Simas Rut, Simas Rut. Davis, Ive, Simas Rut. Buongiorno. Ciao, vosotros. Még kell némi petárd, mert kastély. Zod, Ive. Sì. Jó, gyorsan jönnek ugye ezek a kavalérek. Zod, I compru. Sì, i bati. I bati. Vosotros. Davis, Ive. Buongiorno, vosotros. Compro. I bati. Sì. Davis, Simas Rut. Nem nagyon érik el a izét, az a baj, a kastélyt, a petárdok. Zod, sì. I compru. Davis. Na, végre egy kastélynak annyi. Simas Rut, I compru. Davis. Si va, irreperai. Zod, sì. I compru. Davis, Ive. Zod, Simas Rut. Buongiorno. I batti. Sì. I compru. Fra. Buongiorno. I mini. Davis. Ive. Zod, sì, Ive. Simas Rut. I compru. Fra. Ti compro. I mini. Sì. Ive. Vosotros. I mini. Davis. Si, immediatamente compro. I mini. Zod. Davis. Simas Rut. Oké, lassan ugye elfogy az ellenségnek a villagere. Ha ugye elérik a 15 villagert, akkor győztünk. Sì. Oké, győztünk. I will not show mercy to these traitors. Drive all rebels out of their hiding places. Hang them all. Wipe out their entire families while you are at it. Az igen.
A teljes családjukat megöljük, mindenkit. Kaptam egy achievementet, No Wheels. Mészárlás lesz. The Battle of Orthez was a decisive victory for John the Fearless. He rode in triumph to Paris, and his armies entered the city without a fight. The Armagnac plot had failed. But since they had not openly waged war on him, John could not yet exact his revenge by force. Instead, John had the 15-year-old son of the deceased duke brought before him. Still mourning the death of his father, the boy was forced to forgive his father's murderer in public. A cruel act, you say? And that it was. But remember, my son, that cruelty was not John's goal, only a means to an end. By orchestrating this public display, John showed not just the boy, but the entire house of Armagnac on their knees, kissing his feet. It was one insult too many for the proud Armagnacs, and the struggle between the two factions would soon turn into open war. Szóval valójában a háború még csak most kezdődik. Az Armagnacs és fogalmam sincs valójában, hogy mi kik vagyunk. Burgundiaiak, fogalmam nincs. Oké, amúgy igen, ugye a bónusz küldetések meglettek. És egyetlen villager maradt a mázlista. Egyetlen villager, az hol? Az nem az. Valahol maradt ugye egy villager. Nem hiszem, hogy megtalálom. Az ott halott, ugye? Valójában mindegy. A lényeg az ugye, hogy csak egy maradt. Igen, ugye lemészároltuk az összes ellenséget. Mindenkit. Nem csak a katonákat, hanem ugye úgy mindenkit. Oké, a második küldi az... Farkas és az oroszlán, hűha. Na jó, bár akkor kb. Ennyi lett volna ugye az első küldetés. Köszönöm a megtekintést, hamarosan folytatásra kerül. Sziasztok!